150 évig sikerült leigázni ezeket a gyaur kutyákat, mert Egerváránál megtörték seregeinket. De én, a nagy vezír, rájöttem a gyengéjükre. Nem tudnak ellenállni a sorozatoknak. Úgyhogy csinálunk nekik egy jó hosszú és unalmas sorozatot. Szomszédasszony, hallotta? Statisztákat keresnek egy török sorozathoz. Jaj, drága kapitány úr, hát maga is. Hát a családomban már senki nem dolgozik, mert mindenki filmsztár akar lenni. Elhallgass, jobbágy! Édesapám, édesanyám, annyira unok már ebbe a gyönyörű tavaszi időbe játszadozni, úgy szeretnék bemenni tévét nézni. Ez így nem mehet tovább. Az emberek már se csinálnak naphosszat, csak filmeket és sorozatokat bámulnak a tévébe. Aj, lefogadom, hogy ez a gonosz Mustafa pasa terve. Bornemissza úrnak igaza volt. A gaz Mustafa, kanapén henyélő, lusta, senkiháziakat csinál belőlünk. Így van, nagy jó uram, így van, pedig a térkép tele van szebbnél szebb helyekkel. És így történt, hogy az emberek a televíziózás és a sorozatnézés helyett inkább a kirándulást választották. Micsoda egy hülyeség ez? Inkább megyek biciklizni. Nagyon-nagyon sok szeretettel és tisztelettel köszöntelek benneteket. Október utolsó napja van, kedves nézőim, és indul az év utolsó kerékpár túrája. Reggel 3:44 van, Debrecenből indulok, és a kiinduló állomásom nem lesz más, mint a Bükk nyugati kapujának a legcsodálatosabb városa. Nem mint olyan sok lenne, de a lényeg az, hogy Egerből fogok indulni. Ahogy látjátok, elég ködös a reggel, úgyhogy nem fog tudni nagyon haladni. A tervem az, hogy reggel 6:30 körülre odaérjek, mire kivilágosodik. Mindig elmondom a filmjeim ilyenkor ősszel, hogy valószínűleg ez lesz már az utolsó túrák egyike, vagy az utolsó túra, de ez most szó szerint értendő, mert tényleg a 2020-as évnek ez lesz az utolsó kerékpár túrája. A lényeg az, hogy egy hagyományos, már jól bevált bükkört fogok tekerni, és szokásosan az idővel lesz a probléma, hiszen már téli időszámítás van, ami azt jelenti, hogy tegnap már 5 óra 10 perckor igencsak sötét volt, úgyhogy 6 óra 30, 6 óra 40 felé lesz majdnem teljesen világos, és ezt a röpke 8-8 és fél órát ki kell használni, mert a 120 km, ami rám vár, és arra a jelentős szintemelkedés, ami ebben a túrában benne lesz, az nem más, mint 2300 méter körülbelül. És ha ez még nem lenne elég kritérium, akkor be fog játszani az, hogy délután 3 órától elég nagy esélye lesz az esőnek. Imádom ezt az igazi ködös hajnali éjszakát. Csak egy baj van vele, hogy vagy 50 métertől tovább abszolút nem lehet látni semmit, de mindenképpen romantikus. Úgyhogy kell is az a 2 óra hosszágerig, ha így haladok, 65-tel. Időközben az 50 méter látótávolságból lett mindjárt 30. Most már meg csak 2,5 csík a látótávolság. Egyébként az a nagyon jó, hogyha az ember már a jól bejáratott útvonalán jár, hogy szinte már csukott szemmel tudja, hogy még kanyar, még után jön. Úgyhogy
nem is kell többet látni. És talán ez most így a legjobb. Most van így eddig a legnagyobb köd. Egyébként mindjárt beérek Tiszafüredre. Most túl vagyok azokon a S-kanyarokon, és mindjárt jön a ellenőrző, a sebességmérő kapu, és akkor utána az már Tiszafüred lesz, és itt vagyok a tehenészetek mellett, amiből éppen az égvilágon nem látszik most semmi. És ez a hely pedig már személyesen Tiszafüred. Mindjárt el fogok itt menni a kerékpáros központ mellett. Ugye ezt tudjátok, hogy Tiszafüred a Tiszató egyik legnagyobb városa, itt van, talán látszik belőle valami. És akkor innen szoktak nagyon sokan elindulni a Tiszató körre, és itt mellettem, ami éppen ebből most a világon semmi nem látszik, a vadonatúj kerékpárút van. Az éjszakában az egyik legszebb pillanat, amikor az ember észreveszi, hogy elkezd pirkadni az ég alja. Hát mondjuk ezen már túl vagyok, de talán most már nagyon jól látszik a hajnal. Egy kis információ azoknak, akik régen jártak Eger felé, és majd tervezik, hogy készen van az M25-ös, mondhatnám azt, hogy autópálya, mert ránézésre mondjuk pont ugyanúgy néz ki, de ez autóút, tehát hogy nem kell semmiféle díjat fizetni, és hogyha a 33-as felől jöttök, akkor a Füzessabonyi körforgalom előtt lehet rá följönni, vagy aki Debrecen felől jön, akkor a 3-asra rá kell menni, és akkor azon menni kell, vagy 1 kilométert, és ott jobbra föl kell kanyarodni, és teljesen autópálya minőségbe lehet eljutni Egerbe. Hogy ez merre visz konkrétan, itt jobbkéz felé lesz majd Maklár és Andornak tája mellett megy párhuzamosan, és akkor nem kell bemenni ezekbe a kisebb településekre, és a 25-ös számú főútba fog becsatlakozni Eger déli részén. Csodálatos látványa, hogy a tájat megüli a hajnali pára. Na, akkor ez már a kiindulási helyem nem sokára. Egernek az északi részén vagyok, és akkor mindjárt keresek egy frankó parkolót. Meg is érkeztem, akkor keresek egy jó parkolóhelyet, mondjuk pont oda akartam beállni. Nem baj, ott a szembe pont jó lesz a másik. Úgyhogy azért az autó legyen már jól feltűnő helyen. Ide fogunk állni. És akkor a grilles az nyitva lesz itt egész nap. És itt szépen vigyázni fog az autómra. Nálázom éppen fölfelé a bringát. Annyira imádom ezt a kereket, hogy körülbelül 20 másodperc összerakni. Hát minimál cuccot viszek, annyi, hogy viszek száraz ruhát, hogy emelkedőn átizadok, akkor legyen mit átvenni, ami nem vizes, ugyanis elég hűs van. Nos, egy 20 perc pakolászás után kész is vagyok, bringa összerakva. Hát, ha BRM-es rácok itt lennek, megkérdeznék már megint, hogy hány napra megyek, de igazából csak egyre. Csak, hát mondtam, az előváltás ruha van bent, kaja, meg a szokásosan a kamerához szükséges kacatok vannak. És akkor így fog kinézni a bükk köröm, 115,3 km lesz. Innen indulok Egerből a Bükk nyugati kapujába, átmegyek a túlfelére, és onnan egy kis kerülővel visszajövök, de majd a részletekről később. És akkor az első méterek, közben mutatom a szint diagramot, olyan lesz, mint egy felizgatott EKG görbe. Vannak fakultatív programok, amiket beterveztem már, aztán, hogyha az erőnlétem úgy alakul, akkor azokat át fogom ugrani. Viszont ami zsákutcája ennek a programnak az, hogy ha átmentem a túloldalra, akkor onnan viszont vissza is kell jönni. Egy icipicikét fáj a bal térdem, így vágok neki. Hát remélem nem lesz túl nagy gond. 3:45 van pontosan is.
Mondanám azt, hogy kereken, de nem kerek, mert 6 fok. Elég jó kis csípős ideg van. Az a helyzet, hogy volt eszembe, hogy a téli kabátomat magammal hozzam. Aztán annyira bátornak gondoltam magam, hogy nem kell az, minek? Hát 6 fokban nem kell téli kabát, elég 2 felső meg van még rajtam plusz. Illetve van itt elől a táskában még plusz 2 ilyen polárszerű dolog, meg a szélkabátom lejtmenethez. De elvileg még a mai nap lesz ilyen 15-16 fok, talán 17 is. Úgyhogy bízom benne, hogy ez bejön. A délutántól pedig 5 órától már mondja az esőt, viszont addigra mindenképpen szeretnék visszaérni, mert elkezd sötétedni. Miközben a dombok mögött már kikandikálnak, mutatom a kerékpárutat, ez olyan rég lett kész, és hogyha itt bementek, akkor nem kell itt az autók közt kóvályogni, hanem szépen Eger belvárosán át visz tovább, és nagyon jó kis látványos útvonala van. Többségében elég jó minőségben járható, és akkor én itt jobbra fogok kanyarodni Felső Tárkány, illetve Répás huta felé. Azért nem öltöztem egyébként túl, mert innen nekem lesz 30 km emelkedőm. Hát mondjuk 30 nem lesz, de olyan 26-7 lesz. És majd délután innen szemből, ahol van a templom, abból az irányból fogok visszajönni, remélem. És közben a reggeli forgalom az beindult elég szépen. Egyébként egy hétköznapi dolgos csütörtök van, és már megint a szememre lehet venni, hogy már megint nem dolgozok, hanem biciklizek. És akkor ott a nap. Remélem, hogy minél többet fog sütni a mai nap. Otthon, mikor tervezgettem ezt az utat, illetve azért olyan sokat nem kellett rajta tervezni, mert már sokadjára járok itt, de hogy az ember mindig felfedez új dolgokat. Szóval otthon a meleg szobából, a székből mindig annyira okosan ki tudom számolni, hogy mit merre, hogy most is kiszámoltam, hogy egy 15-ös átlagot kellene hozni, mert vissza kellene érni, vagy 5 óráig. Közben itt Felső Tárkány felé van egy jó egyenes országúti rész, ami mellett megy kerékpárút. Végre valahára, ugyanis az a helyzet, hogy a Tesco-tól ide a leágazásig körülbelül 10-szer több autó ment el mögöttem, mint amennyi Debrecentől ideáig volt. Úgyhogy ez most így reggelre annyira nem esik jól. De hát majd szépen ki fog ritkulni fentébb a forgalom. Remélem az itt élők azért sejtik, hogy milyen szerencsések, hogy milyen jó környezetben élnek, illetve környezet mellett élnek, hogy csak felpattannak a bringára, vagy gyalog, vagy akár autóval, és már itt is vannak. Az ország egyik legszebb helyén. Nem tudom, miért én annyira kötődöm ehhez a helyhez, hogy talán valahogy mindig ki kell spórolni, hogy egy évbe legalább egyszer el tudjak ide jönni. Ez egyébként legtöbbször tavasszal van, amikor készülök a nagy túrára. Egyfajta ilyen hegyi edzőtábor, idézőjelve egynapos edzőtábor. Aztán mindig beszélünk róla, hogy egyszer majd lehet ide kéne költözni, hát hogyha bejönne. Egyébként ősszel sokkal jobban tetszik nekem, mint nyáron. És a másik érdekes ellentét, hogy nyáron, amikor az ember mászik itt fölfelé, majd a meredekebb részen, akkor mindig azt kívánna, bárcsak hűvösebb lenne, most meg azt, hogy bárcsak egy picit melegebb lenne. Most már 4 fok van, és hát gyanítom, hogy mivel egyfajta ilyen szurdokvölgyes, picit ilyen szurdokvölgyes lesz a kaptató végig, a nap valószínűleg majd csak délután fog oda sütni, hogy ott szerintem még hidegebb lesz. Átjöttem az út túloldalára, és megálltam, hogy így álló felvétellel mutassam meg nektek a nap felkeltét, mint valami hatalmas ősrobbanás, úgy néz ki, hogy a felhők közt átszűrődik a napfény. A
a kerékpárútnak ezen része meg ilyen hagyományos, picit ilyen döcögősebb, és itt azért már egy 4%-ot emelkedik az út úgy átlagba. Viszont ami a lényeg, hogy nincsenek autók. Az előbb rám nyitottak egy ajtót, már nem lett egy remek bukás. Közben itt mutatom nektek a szőlősort a domboldallal. És hát ez a felső tárkány, ez egy igen drága hely, és egy nagyon szépen rendbe rakott település. Annak idején itt akartunk házat nézni, de hát olyan csillagászati összegekért kínálták, hogy még a fele is sok volt. Ez egy újabb panoráma. Ennyire fantasztikus, teljesen levélszőnyeg borítja a kerékpárutat. Van része, hogy ki se látszik, hogy hol az út. Egyébként is picit olyan, mint egy jobb minőségű földút, vagy egy ilyen murva. Jó döcögős. De hát az erdő már olyan, amilyennek szerettem volna látni. És alig jöttem még 7 kilométert. És ez az, ami a mai világban egyre nagyobb értéket fog képviselni. A csend és a nyugalom. Közben az út elkezdett lejteni. Nagyon óvatosan közvetítem egy picit a lejtmenetet, csak nagyon kell fogni, meg csúszik is, plusz tele van terméssel, és jókat pattog az első kerék alatt. Közben itt keresztezni fogok egy utcát. Itt a felső tárkányi focipálya vagy sporttelep mellett megyek tovább. Ott, ahol a néni van, ott ér véget a kerékpárút. És innentől pedig főúton lehet tovább menni, és mivel ez egy elég felkapott üdülőhely, itt azért már most elég jól ki van táblázva. Lesz mindjárt egy tó, és nekem hollós tető lesz az emelkedőnek a tetej, az 29 kilométerre van innen, de persze ebbe nem teljesen végig emelkedő lesz, mert lesznek benne visszagurulások. Ez pedig itt az erdei kisvasútnak a központja, és ez, ha jól tudom, működik. Nem is kellett sokat jönni, mert itt vannak bent a garázsba. Ők azért ezek már nem olyan fiatalok, de remek. Nemrég voltunk Szilvánosváradon, egy picit nosztalgiázni, és felültünk az ottanira. Igen, csak ment fölfelé az emelkedőn. Volt benne kraft azért. Ezek itt a felső tárkányi tavak, és többes számba beszélek, bár ti most csak a külsőt látjátok. Van mögötte is egy ugyanilyen tó, ez egy mesterséges tó, ilyen piknikező hely, pihenőhely. Azt nem tudom, hogy lehet-e benne horgászni, fantasztikus élmény, meg a gyerekesek is nagyon sokat járnak erre. Játszóterek vannak, illetve ilyen büfék, meg kiállításokat szoktak erre felé tartani. Elég nagy csődület szokott itt lenni általában a szezonban. Itt van neki egy ilyen, nem is tudom, befolyója vagy kifolyója, de ez tartja itt rendben a vízszintet. És ahol megálltam, ez egy ilyen igazi kis autentikus kőhídszerűség. Felső tárkányt, ahogy elhagyom, ezennel nyugat felől belépek a Bükkbe, és ezt a részt hívják a Bükk kapujának, illetve nyugati kapunak. Egy picit ez ilyen Szlovéniát, vagy Szlovákiát idéző hely, vagy picit ilyen
szurdokvölgyes ez a rész, de sajnos csak ebbe a 200 méterbe körülbelül lesz itt egy pár kanyar. Ott van ez a sziklameredély, és onnantól kezdve pedig enyhén emelkedni fog végig elég sokáig az út. Már ezt akkor végig közvetítem. Talán belefér így. Fantasztikus ez a része. Az főleg ott, ahol megsüti a napot szembe, a túloldalt. És akkor kijutok egy hatalmas rétre. Nagyon szépek ezek a fehér színű sziklák, ahogy a nap megsüti. És a következő kanyar után már ez a répás völgy, illetve répás völgy, illetve ez a noszvaj völgy, ahol fogok majd tovább menni. Az a része már annyira nem lesz olyan látványos, és akkor ez pedig már maga a Bükki Nemzeti Park. Nyilván akik szoktak erre járni, azok tudják, ezt csak azoknak mondom, akiknek ez még új, hogy megye határig az egri oldal az le lett aszfaltozva egy pár éve, szóval ilyen tükör minőségi úton lehet menni. És majd Borsod megyétől meg picit rosszabb lesz a minősége. És a diagramon látszik, hogy ahogy szisztematikusan emelkedik, itt még az eleje az igen enyhén, aztán majd hamarosan fognak jönni a komolyabb meredekek. Hát ilyen 5-6% talán lesz benne egyszer-egyszer 8-9, de abszolút nem vészes. És itt az utat hatalmas réteg szegélyezik, illetve lesz egy-két ilyen esőbeálló, egy-két menedékház. És hát állítólag itt az út bal oldalán, a kanyar túloldalánál pedig lesz majd egy kolostornak volt valamikori romja, ott van egy kereszt. És nagyon felkapott piknikező hely ez a rész itt végig. Aki pedig itt elfordul jobbra, az Bogácsra fog tudni áttekerni, ami 14 kilométerre van, és akkor, amit az előbb említettem, itt van ez a kereszt, ez a mementója a hajdani kolostornak, háttérbe pedig a Párás hegy oldal. Hogy mondjam, megéri fázni szinte. Bár most már annyira nem nincs ideg így, hogy elkezdődött a kaptató, de az ember elfelejtkezik a hidegről, amikor ezeket a színeket, ezeket a formákat nézi. Még azért a természet utoljára megmutatja a csodálatos arcát, mielőtt végképp megújul. Itt mellettem a másik dolog az esőbeálló. Ez akár éjszakára egy fasza alvóhely is lehet. Csak sajnos mindig van itt valaki. Akkor ide jössz, sose leszel egyedül. Szóval, mielőtt a természet megújul, azelőtt még utoljára tündököl egyet. Hát sajnos mi meg egy éve öregebbek leszünk. Aztán mindig egyre nagyobb lánckerékkel a biciklire, hogy már ugyanazt kivírjuk tekerni, de hát ez van. És addig kell kihasználni ezeket a lehetőségeket, amíg az ember tudja. És akkor innen már picit erősebb a meredekség. És innen már hosszabban szúrtokosodik a völgy. A hatalmas mohás sziklákkal veszi körül az utat, illetve egy kis patakmeder van itt tőlem balra. És hogyha nyáron jártok erre, akkor pedig olyan az egész, mint egy hatalmas dzsungel. Legutóbb, mikor itt jártam, nem volt kirakva, de ez a 48. szélességi kör. Éppen ebben a pillanatban mentem rajta keresztül. Kedvenc részem, az egész nyugati oldalból ez a kanyar. Ez a kanyar kombináció, egy igazi ilyen hasadék, ott van egy ilyen alagút.
Ez a legjobb, leglátványosabb, a fantasztikus. Főleg, amikor jössz visszafelé, lefelé 50-nel ebbe a kanyarba. Ott pedig szembe már besüt a nap, nem sokára 8 óra, úgyhogy mire felérek, talán lesz egy kis napsütés. Pont akartam is említeni, hogy nyáron elég nagy itt a motoros élet, elég sokan ilyen versenypályának használják, és hát legutóbb, mikor erre jártam, ez még nem volt itt, úgyhogy hát a szegény srác, ez basszus 98-as születésű, atyaisten, te milyen fiatal volt. Rengeteget voltam úgy itt, hogy úgy jön kanyarba, hogy tényleg a térdelent van szinte, és olyan közel jön, nyilván, hogy veszik az ideális ívet, hogy rendesen látom, milyen színű a szeme a sisakon keresztül. Hogy hát valahogy ez mindig olyan dolog, hogy soha nem fognak tanulni. És most nyilván lehet, hogy ő meg teljesen normálisan jött, szegény, aztán valaki más miatt történt a baleset. Úgyhogy hát ez is jelzi, hogy mennyire törékeny az ember élet, és hogy bármikor történhetnek olyan dolgok, hogy minden összeomlik, amit építettünk vagy terveztünk. Pár kilométer, és lesz egy ilyen kis esőbeállószerű pihenő, ha még szét nem rongálták teljesen. Megállok egy picikét frissíteni. Szóval motorra visszatérve itt gondolkodtam rajta, miközben itt kínlódok a váltómmal, mert a legfelsőre nem akarja felrakni, úgyhogy nem baj. Marad ez, és akkor gyúrok, miközben itt a föld történet látszik. Annak idején mi is akartunk motorozni, aztán nekem gitározás lett belőle, ami megmaradt a mai napig, de hogy azért mi babettával kezdtük, aztán mikor az már ment, utána volt Simpson, mert volt benne 3 sebesség, sőt, ültem olyan, ami 4, aztán jött a 125-ös vagy a 150-es MZ, a 250-es az már nagy dolog volt, aztán nagy ritkán rá tudtunk ülni egy komolyabb motorra, és hát úgy szépen fokozatosan azért úgy megismertük, hogy minek mi az ereje, a tudása, és nem kapásból egy 5-600-asra aztán adjad neki. Közben megálltam a szokásos pihenőhelyen, látszik, hogy itt most fognak jönni a komolyabb meredekek, és akkor egész jól néz ki ez a pihenőház, amikor legutóbb itt voltam, eléggé meg volt rongálva. Ki van táblázva, hogy hollós tető 19 km, és a Tamás kút is még erre felé van. Ott pedig az a fehér rész, az ott egy ilyen erdészház, vagy mi a fene. Mindig rájövök, hogy itt szeretnék élni. Ezt lehet 2 hét után megunnám. Reggelnek meg a jó öreg nápoi. Tovább indultam, és végre kisütött a nap. Illetve kisütött az már korábban is, csak most fordult úgy az út, hogy be is süt ide a fák közé. Azért érezhetően kellemesebb az idő, főleg így az átnyírkosodott mezbe. Fantasztikus gyalogtúrákat lehet tenni oda szembe a sziklához. Itt lehet is tovább menni egyenesen, ha az ember lekanyarodik a főútról. Viszont én megyek tovább. Most egy picikével több, mint másfél óra alatt eljutottam a megyehatárig, ez a Tesco-tól ez 20,4 km volt, és 12,9-es átlagot jöttem, hát ez nem túl dicséretes. Ott a megyehatár, és mutatom a kilátást, ami vissza dél felé mutat, illetve ott látszik a Mátra, a felhők felett ott a tévétorony, és mögötte pedig az Alföld. Most egy kicsit bánom, hogy nem hoztam a másik kamerát, hogy rá tudjak nektek közelíteni, de szerintem így is látszik, hogy fantasztikus.
Nyáron azért ilyet nagyon-nagyon ritkán lehet látni, főleg esős időben. És a nap süt, szépen átsüt ezen a fátyol felhőzeten. Úgyhogy kellemes az idő. És itt már most a mai kornak megfelelően kiteszik ezt a másfél méteres oldaltávolságot. Figyelmeztetik rá az autósokat. Nagyon nehéz betelni ezzel a látvánnyal, mindig az a baj, hogy menni kell tovább, hiszen nagyon-nagyon telik az idő. Közben egyre jobban tisztul kifelé. És akkor megyek tovább szépen. Egy picit ilyen, ez egy ilyen gerinc túra lesz itt. A hegyek gerincén megy majd végig az út, és akkor lila füred lesz a Bükknek a keleti kapuja. Egyben a túrámnak a legszélső pontja. Még lehet gyönyörködni a Bükknek a völgyeibe, addig én kérek elnézést, mert úgy látom, le van aszfaltozva az út. Hát az, hogy meddig, az fogalmam nincs, de legutóbb még nem volt. Ez mindenképp nagyon jó hír. Közben alig jöttem pár száz métert a megyehatártól, ott bal felé föl lehet jönni egy kis földuton, és itt lehet gyönyörködni a kilátásba, ilyen délnyugati irányba. Még így is, hogy elég párás az idő, nagyon szépen látszanak hátul a hegyek, illetve az ősznek a színei. És itt lehet tovább menni egyébként a gerinc úton, földúton. Egy jó ideje hullámvas utazok, szerencsére nagyon jó az út. És hogy az itiner mutatja, lesz egy nagy görbe, ugyanis le fogok menni Répás futára, egy picit körülnézni, és akkor onnan folytatom tovább az utamat. Van egy nagy visszafordító, és akkor ott kell jobbra kanyarodni. Nos, íme ez itt Répácske huta, azaz magyarul Répás huta. Itt a szélén egy kamasz temető. Ez a kis falvacska itt van lent a völgyben, a huta pedig arra utal, hogy egyfajta szénégetés folyt, vagy illetve üveggyártás, már pontosan nem tudom, de összefügg a kettő, és betelepített szlovákok laktak itt eleinte. Talán még most is vannak itt leszármazottaik. Répás huta. Autentikus oldala mellett inkább most már a turizmusé a főszerep, főleg a téli turizmusé, ugyanis ha jól tudom, vannak itt ilyen sí- meg szánkópályák, és lehetséges, hogy én most itt fogok megebédelni 9:30-kor, inkább mint hogy lila füreden. Hát van, akinek jó dolga van itt, ugye? Cimuc. Jó, egyetek szépen. Na jó, gyere. Nem bántlak. Nem volt túl nagy szerencsém, mert ez egy kis bolt volt, és a kajárós része az nem igazán volt túl bíztató. Úgyhogy akkor ezt most elengedjük, és akkor visszamászok föl a főútra. És én innen balról gurultam be, de itt jobb felé fogok kimenni, ugyanis itt is kivisz az útra, csak kicsit meredek lesz. Na, mutatok nektek egy jó 12-14%-os tüköraszfalt emelkedőt. Brutál, elkapar a kerék, hogy ilyen takony egy kicsit az útnak a teteje, és neki kapar, annyira meredek. Szóval én a túlfelé mentem be, itt a korlát mögött, de itt is le lehet jönni, erre rövidebb, csak hát ez 12 felett lesz. Hú, elég combos. Ez az oldala pedig itt olyan tűrhető, sokkal kellemesebb, kényelmesebb, viszont hosszabb is. Hát hogyha kérdezitek, hogy megéri-e begurulni oda, akkor talán nyáron, amikor lilafüreden hemzsegnek, itt meg valószínűleg panganak az emberek, akkor talán igen. 3 kilométer van a hollótetői leágazásig, tehát azért leágazás, mert Bükkszentkereszt felé arra lehet menni, és akkor onnan teljesen lejteni fog az út lilafüredre,
Úgyhogy körülbelül egy 20-25 perc múlva elérem a Bükk keleti kapuját. A hollóstetői kemping, nem tudom ez működik-e még. Nagyon-nagyon régen annyit jártunk ide. És akkor itt, hogy mutatja a tábla, lehet menni Bükk Szentkeresztnek jobbra. Aztán Miskolcnak pedig balra. Hogy a tábla mutatja, van kemping ezek szerint. Talán a Pukkannak néz ki szerencsétlen. És akkor itt van a nagy elágazás, és innentől következik majd a nagy-nagy lejtő. Elkezdődik a lejtő, körülbelül egy 7 kilométer múlva begurulok Lilafüredre. Itt azért már viszont fogni kell két kézzel a kormány, mert elég csúszós az út. Úgyhogy annyira nem fogom megereszteni. Miközben megmutattam nektek a felvonót. Pedig elárulom, hogy egész jól el lehet fagyni ebbe a 10 fokos lejtmenetbe. Kicsit az aláöltözetem át van nyírkosodva. Úgy jártam, mint Csehországban az esővel ráfagyott a fékre a kezem. Úgyhogy egyébként is akartam, de mindenképpen meg fogok állni valamit kajálni. Mert a következő hely, ahova tettem pihenőt, vagy hát terveztem pihenőt, az Szilvásvárad, úgyhogy addig meg vissza kell mászni a Bükkön a másik oldalán. Úgyhogy ez pedig már Lilafürednek a széle, és akkor ez magának a Bükk-hegységnek a keleti kapuja, és ez nem csak egyfajta ilyen metafora, hanem valóban itt lesz egy ilyen kapúszerűség mind a két oldalán Lilafürednek egyébként. És hát úgy látszik, hogy itt is minden évben épül valami új dolog, amit még nem láttam, hát ezt legutóbb, vagyis nem, hát vagy két éve ez eléggé le volt pukkalma például, évekig. Aztán most úgy látszik, hogy felújítják. Na, a szívás az az, hogy az égvilágon mindenben van zárva. Úgyhogy remélem, hogy lentébb lesz valami kajálóhely nyitva. Ezt nézzétek, ez fogja adni az energiát a következő szakaszhoz. Egy remek hamburger, meg egy nagyon jó forró tea. Hát nem mertem bevállalni a forralt bort, mert nehogy pont szondáztassanak hazafelé. Mennyire jól esik fogni ezt a poharat, teljesen szétfagyott a kezem. Hát az a helyzet, hogy a kutya nincs. Ebben csak úgy lézengnek, és az egyetlen partbüfé van nyitva, amilyen kajálóhely. Pedig az a helyzet, hogy hát őszi szünet van. És érdekes, hogy az ország egyik legfelkapottabb helyén ennyire nincs senki. Fantasztikus volt ez az ebéd, bár nekem ez kettő adagnak is elég lett volna. Úgyhogy alig bírtam felülni a biciklire. És akkor, amit már mindenki látott, életével legalább 120-szor, ez a visszafordítós kanyar a boszorkánnyal a trafikba, és Lilafüred nagy nevezetessége a palota szálló, mindjárt megállok, megmutatom majd álló helyzetből. És itt a függőkert, azért itt vannak, plusz a hámorító. Hát igen, ezért ez itt mindig jól néz ki. Nagyon szép most így, pláne hogy sárgás, barnás. Itt jobbra lehet menni Miskolc felé, és akkor én meg megyek Bánkútnak, Szentléleknek. De addig nem fogok elmenni, közben egy keserédes pillantás a palota szállóra és a környékére. Most a fátyó vízeséshez nem mentem el, az annyira közismert és népszerű, hogy most oda nem fogok legurulni. 10:30 van, úgyhogy aránylag nem állok annyira rosszul,
Bár most jön az, hogy újra vissza kell mászni a bükkbe. Közben azért itt már látszik, hogy őszi szünet van. Azért vannak egy páran, a túloldalt nem volt senki. Közben a kaja árakról annyit, hogy 1800 forintot fizettem, miközben gurulok a Hámori tó mellett, amiből most azért ugyannyira sok minden nem látszik. Ez annyira nem drága, vagy hát nem vészes, ahhoz képest, hogy egy frekventált helyen lehet elfogyasztani. Azért majd gyertek el Debrecenbe a főtérre télvíz idején. Szóval akkor egy forralt borért el fognak kérni majd 900 forintot. Majd az lesz a drága. Jóhoz képest itt ez a hamburger azzal a szakajtó sült krumplival, amit alig bírtam megenni, csak eltenni nem tudtam. Ez a teljesen rendben volt. Van egy sztorim Illafüredről. Annak idején a 90-es években, középiskolás korunkban kitaláltuk, hogy eljövünk éjszaka fürödni Egerszalókra, és az osztálytársunknak volt egy trabantja, és hát abban az időben délután kellett járni iskolába, illetve egyszer így, egyszer úgy, és akkor megbeszéltük, hogy a délutános órák után egyből haza sem megyünk, beülünk a kocsiba négyen, és akkor elmegyünk Egerszalókra. És Egerszalók nem volt még úgy kiépítve, mint most, nem volt ez a komplexum rajta, hanem egy teljesen ilyen autentikus környezetben volt az egész. És egy ment így az országút, mint hogy itt most, és akkor be kellett jobbra menni egy földúton. És akkor valakik ott már okosba szedték a parkolópénzt, ami kemény 200 forintot kértek. És akkor be lehetett menni oda a fürdőbe, és már akkor jártak oda fürödni, de nem volt kiépítve. Teljesen olyan, mintha most itt valami patakba fürödnénk, illetve ilyen kezdemények voltak már rá, hogy ilyen kiülőket ott rögtönöztek, de abszolút egy kiépítetlen hely volt, és akkor fürödtünk, de ez ilyen ugyanilyen október vége, ilyen november eleje felé, hogy ez elég hűvös volt már éjszaka. És akkor megfürödtünk, és akkor kitaláltuk, hogy jövünk tovább. És akkor itt, ahol most én jöttem át, jöttünk a bükkön, és egészen idáig Illafüredig eljöttünk, és akkor ott fenn a parkolónál, ott megálltunk aludni. És akkor életem egyik legkényelmetlenebb éjszakáját töltöttem egy Trabant hátsülésén. Akkor fölkeltünk éjszaka, hogy pisilni kell, akkor kiszálltunk. És ránk támadt egy német juhász kutya, és úgy beszartunk, hogy reggelig nem mertünk kijönni, persze WC-zni nem sikerült, úgyhogy ott kuksoltunk reggelig a kocsiba. Elindultunk hajnalba haza. És mentünk tovább, ugye bementünk Miskolcra, és Miskolcon mentünk tovább Görbeházának, ahol megfőtt a motor. Teljesen megragadt. És akkor ott ültünk a szántóföld kellős közepén. Persze ugye Trabanthoz mindig volt az embernek ilyen bőrbe összecsavart szerszámkulcs készlete. És akkor megpróbáltunk valamit szerelni rajta, de hát nyilván nem nagyon sikerült. És akkor a haverom faterját hívtuk, hogy vontasson minket haza. Úgyhogy elég kalandosra sikerült. És hát ez mindig jót röhögök, amikor így erre elvet a sors. Közben megyek itt Ómassa felé, itt vannak ezek az őskohók. Addig nem fogok elmenni, mert előtte balra a hegyekbe be fog kanyarodni egy ilyen kis aszfaltos út, ami megy föl Jávorkút felé, és arra fogok majd tovább gurulni. És onnan pedig már megint kezdődik az emelkedő, amit nagyon-nagyon várok, mert kegyetlen hideg van. Közben a hülyeség mindig eltereli a figyelmet a lényegre, nem is mondtam, hogy Egertől. Hát nyilván a Tesco-tól nyilván az Egernek már a legszéle. Így Lilafüredig hát ilyen 46-7 kilométer körülbelül. És hát most járok 3 óra menetidőnél, szóval egy olyan 2 óra 45 perc alatt körülbelül ez úgy megvan egy kényelmes tempóba. Mondjuk úgy, hogy ebben benne volt répás huta, ha azt kihagyod, akkor még annyival kevesebb, az volt vagy 20 perc.
El is értem a jávorkúti leágazást, itt a tábla tanúsága szerint 8 kilométer. És ha mondjuk valaki úgy jár, hogy jön, és nincs vize, akkor ezt így Kobrankó mutatta nekem, itt jobbra be kell menni. Én most, bocs, de abba a dagonyába, jaj, dagonyába nem megyek be. De ott a bokor mögött lesz egy forrás, ott fel tudtok tankolni. Itt 8 kilométer ilyen nagyon gyönyörű kis erdei aszfaltos út lesz végig fölfelé, és a legközelebbi forráshoz meg Jávorkút, ott én mindenképp fel fogok tankolni, mert most még van teám bőven, és itt pedig szokott járni a vonat. És ez a rész, ez tavasszal is, ez egy csodálatos. Egyébként járnak autók, van amikor a sorompóval el van zárva, most úgy látszik, hogy fel lehet jönni. És emlegetni kell, itt is van, ezt megvárjuk. Ez már egy teljesen más karakter, mint amin Eger felől jöttem. Független attól, hogy nincs elzárva a forgalomtól eléggé ilyen kis intim emelkedő, nincs nagy forgalom rajta. Szóval mondjuk úgy tavasszal nyáron elég sok a bringás, ez nem baj, és hát annyira nem meredek itt az eleje egy 7%, de átlagban olyan 3-4, aztán van benne egy-két rész, ami kicsit húzósabb, de tehát ne gondoljatok arra, hogy ilyen 10-12, olyanok nincsenek benne. És majd Jávorkút előtt lesz egy ilyen fensík jellegű része, ott alul pedig a Garadna folyik végig, annak mentén jöttem. Ha megnézitek a hegynek, illetve a völgynek a túloldalát, ott telibe süti a nap. Itt meg szinte ilyen szürkületi sötétség van, és hát 10 fok van. Úgyhogy a nyírkos ruhába ez annyira nem túl fincsi. És az ember soha... Úgyhogy nagyon régen örültem már ennyire az emelkedőnek. Itt pedig látszik a rétegződése a hegynek. Na szóval alig vártam, hogy megint emelkedjen az út, mert mondom, szét vagyok. Próbálok persze saját magamhoz mérten picit tempót menni, hiszen nagyon kevés a napsütéses órák száma már most ilyenkor, mai nap se lesz túl sok, és hát 12 után pedig már a nap túl van a zenitjén, onnantól meg már majd megy lefelé. Aztán, ha feljutnék a nagy mezőre, ott ha jól számolom, hiába leszek ilyen 8-900 méteren, azért ott már kellemesebb lesz az idő, ha minden igaz. Na azért itt van dagonya is. Ezen a részen teherautók itt jönnek meg. Ó, nem gyenge az anyomvájú. Itt is azért bőven van gány. Most felértem a nagy szerpentines részből. Már kienged a meredekség, ilyen 1-2-3-ra, még itt lesz egy-két ilyen 4%-os része. És tulajdonképpen nem már viszonylag egyenes út vezet Jávorkútra. Le lehet térni jobbra-balra túraösvényekre, és ez már picit előrevetíti a nagy mezőt és a bükkfensíkot, az itt balra látható dolina, ami tele van nőve fákkal. Közben kivetkőztem már, mert 10 fok ide-oda. Ez egy jól megszuszogtatott az emelkedő. És végre jó melegen van. Csak nem akarok nagyon leizzadni. Mert kéne száraz ruha majd ott az olasz kaputól lefelé, mert ott viszont lesz egy jelentős gurulás. Katalinka száj el, mert jönnek a turisták. Terepjáróval. És el fognak gázolni. Fantasztikus rész, hamarosan felérek már a Jávorkútra,
És hát lehet, hogy ilyen lesz a szerencsém ma. Onnan eléggé borult az ég. Ez várható volt, még mondtam is nektek hajnalban, hogy még eső is lesz, egész biztos, de ez is inkább olyan kora este. Viszont örülnék, ha még lenne egy kis nap, mert ez a nagymező meg már ki fog nyílni a kilátás. A jelen pillanatban azért nem sok van, ezért is nem filmezek annyira, mert független attól, hogy gyönyörű az erdő, gyönyörűek a színei, de alapvetően sem erre sincs semmilyen kilátás. Nos, ez már itt a Jávorkút, és ahol ott csillognak az autók, ott van a forrás. És akkor onnan megyek tovább egyenesen föl a Bükkfensíkra. Az már elvileg az autók elől teljesen el lesz zárva. Háj, de jól néz ki. Sok modern kocsi közt végre valami igazi karakter. Itt a Jávorkút étterem és panzió. Az előbb a forrás, na ott a bácsi meg a néni tölti a vizet. És a bácsi megcsúszott szegény, és beleült a izébe, alig tudtuk a nénivel kihúzni a forrásból. Itt volt, hogy beázott a cépje, mondom, ne aggódjon, mert mondom, kocsival van, bekapcsolja a fűtést, aztán hadd menjen, nem fázik meg. Úgyhogy frissítettem, nem is nagyon állok, meg megyek tovább, mert pont dél van, és akkor ez itt a nagymezőnek a bejárata. És megyek tovább, itt még azért emelkedni fog. Talán majd fent a nagymezőnél ott van egy-két pihenőhely, ahol már talán annyira sokan nem lesznek, és akkor ott egy picit le fogok ülni. Most, hogy kint vagyok a napon, nagyon kellemes az idő, még így is, hogy erős a szél. Legalább megszárítja rajtam a ruhát. Fantasztikusan néz ki ez a rész, azért látszik, hogy itt nem nagyon járnak autók. Elég elhagyatott. És azért mondjuk ez már országútival itt necces lenne. Elég dzsundzsás. És itt már az útminőség se annyira nagyon jó. Viszont a kilátás az csillagos ötös. És már olyan bágyadt a napsütés. Azért még van ereje. Azért ez már fantasztikus. Borzasztó nagy a szél. És akkor én itt jobbra elkanyarodok. Itt lehetne tovább is menni. Nagyon sok túraút van, de az enyém az itt ez lesz jobb kézfele. Régen ez sokkal erdősebb volt. Most ezt itt kivágták a fákat. Kicsit átfúj a szél. És azért itt óvatosan kell jönni, mert könnyen megcsúszik a bringa ebbe a sóderbe. Egyébként egy aszfaltút. És most, hogy termelik ki a fákat. Teljesen felhordják rá a sarat, meg ezeket a törmelékeket, úgyhogy azért elég pattogós. Hát beígért, jaj, fátyó felhőzet meg menetrend szerint megjött, úgyhogy attól tartok, a napos időnek lőttek. Most már viszont azt nagyon szeretném, hogy ne ázzak. Nem csak magam miatt, hanem a film miatt szeretném befejezni ezt a filmet esőmentesen. És azért már hát 62 kilométernél vagyok gyakorlatilag. A féltáv az megvan, és 1300 méter szintet jöttem. Úgyhogy tulajdonképpen azért a nehezén túl vagyok, azt kell, hogy mondjam. Szilvásvárattól, Olaszkaputól gurulások vannak. Bélapát-Falvi Kolostort szeretném még nektek megmutatni, illetve fölfelé az erdészeti utat. Az még nekem egy ilyen plusz program lenne, hogyha lenne rá idő, vagy ha az időjárás úgy engedné. Ez még egyenlőre kérdéses. Ebben a pillanatban kértem a nagymezőre, és ez már a Bükkfensík itt személyesen.
itt elmegyünk jobbra, akkor tovább lehet menni Szentlélek, illetve Bánk út felé. Nekem pedig a napozásból az lett, hogy visszaöltöztem tetőtől talpig, mert igen jeges, hideg szél fúj. Hát 11 fok van itt fent is. Közben vadászgépek gyakorlatoznak itt a fejem fölött, meg a felhők fölött, és az a kis halvány korongott a nap. Kecskés rétnél, ahogy jobbra fordultam, itt ennél az elágazásnál is jobbra kell fordulni, és akkor lehet feljutni az olasz kapu felé. Jaj! Az igazság, hogy nem az emelkedő veszi ki az embert, hanem az a rossz minőségi út. Elég borzasztó. Itt balra ki lehet jutni a pénzpataki völgyhöz. Amellett jöttem el, amikor jöttem a hollótető felé, pont ott volt egy ilyen parkoló, meg egy ilyen kiépített pihenőhely, az volt a pénzpataki pihenőház. És akkor az olasz kapu meg még 3,3 kilométer. Közeledem Szillásvárathoz, és ezt onnan tudom. Nem azért, mert jártam erre sokat, hanem mert egyre többen jönnek szembe a gyönyörű tűzpiros Merida mountain bike-kal, ezekkel a tengerkék bike-okkal, amit ott lent lehet kölcsönözni. Úgyhogy lassan-lassan elérem Szilvásváradot, meg lesz egy nagy gurulás. Itt mutatom közbe, a felérek ott a képenyő közepére, a puklira, na az lesz olasz kapu, és akkor onnan jön a nagy-nagy-nagy gurulás be Szilvásváradra, és egyébként olasz kaputól lehetne menni így erdőn keresztül Bélapád falvára. Azt most ki fogom hagyni, körbe kerülöm, és úgy szeretnék rá fölmenni, Szilvásváradon megállok egy picit pihenni. Íme 875 méter magasan, ott szembe az olasz kapu, mindjárt azért ott meg fogok állni. Itt ha balra a kis kőháznál elmegyünk, akkor lehet Bélapád falvának tovább menni. És itt azért már vannak turisták bőven. Rosszul mutattam az előbb, itt kell elmenni Bélapád falvának, és akkor 15,2 kilométert lehet még itt fölutazni. Illetve erre is mutatja, és teljesen jól mutatja, én erre fogok menni, úgy 20 kilométer lesz. Most következik egy óriási gurulás, ahogy látjátok. 869 méteren vagyunk, nekem 846-ot mutat. Elfelejtettem reggel bekalibrálni. Olasz kapu lényege, hogy ez maga az olasz kapu, és ezt az első világháborúban ez a Palavinci Otto gróf orosz, meg talán német hadifoglyokkal átvágatta, áttörette, mert itt régen volt egy vasút, ami a bánya kitermelés segítette. És ezért hívják olasz kapunak, mert ez a gróf, ez olasz származású volt. És akkor erre felé pedig megyek tovább Szilvásváradnak. Itt van benne egy jó nagy visszafordító, plusz az egyetlen ilyen nagyjából értelmezhető kilátópont, de hát évről évre ez is egyre kevesebb, hiszen a fák túlnőnek rajta. Ott megint feltűnik hátul, már egyre párásabban a mátra és a kékes tető. Ott pedig a bélkőnek a széle látható, ha látható. A gurulás az elég nyögvenyelős, mert borzasztó minősége van az útnak, tehát folyamatosan azért húzott fékkel kell jönni. Megálltam már egy rövid technikai szünetre, meg kicsit átmozgatni a kezem, mert teljesen letörtne a sok fékezéstől. Mondjuk ez a része, meg itt fentébb volt egy pár méter, ami egészen jól gurulható volt, de a nagy része az botrányos. Úgyhogy hát, ha már így alakult, akkor a kedvenc sziklámnál megállok. Meg is mutatom, beleférjen a képbe. Hát megint az van, hogy egyre több az autó, úgyhogy itt kerülgetni kell őket, meg nekik engem. De hát most Szilvásváradra jön az ember, akkor ez benne van, még Szenteste is tömeg van. Megállok már vizet tölteni, mielőtt beérek a Szilvásváradnak erre a presszó részére. Igen.
csak összejön. Jaj! Nem akarok úgy járni, mint a bácsiával, kutony bele seggelek, mert vizes gatyával mehetek haza. Ú, de jó jéghideg. Jaj. Nézzünk egy kis adatot, ha már megálltunk. Igen, jön a lejtő, illetve már a lejtőn vagyok. Hát 76 és felett jöttem, és 1:30 van, ez itt a baj. Nagyon-nagyon telik az idő. Úgyhogy sokat nem időzök, lehet, hogy egy kávét vagy valami édességet nyomok magamba itt, aztán húzok tovább. Végülis Bélapád falváig gurulok, tehát az hamar meg lesz. És akkor onnan, ha minden összejön, akkor a Bélkőre fölmegyek, ameddig jónak látom, és akkor onnan meg majd zárom a kört. A szilvásváradi sétánsor egy átlagos csütörtöki napon, ennyien vannak. Ha visszafelé indulnék el, akkor a fátyol vízeséshez lehet felsétálni, azt most mindenképp fogom hagyni. Egyébként úgy szokták csinálni, hogy jön fel a kis vonat, ez óránként jár, és délután 3-kor megy az utolsó, és fölmennek teljesen oda a rétre, és akkor onnan szoktak visszasétálni, és tele van ilyen pisztrángos tóval, meg étteremmel. Íme a kisvasútnak a kiinduló pontja, meg a végállomás, és akkor ez meg már maga Szilvásvárad. Itt, amit nem lehet kapni, az nem létezik a Földön. Jaj, újfent átmelegítem magam egy forró teával. Eléggé áthűltem. Hát az a helyzet, hogy ugye elbújt a nap. Ez ott a Millenniumi kilátó, ott fent onnan gurultam le. Nem nagyon találtam olyan helyet, ahol be tudjak ülni, most fagylaltra nem vágyom. Úgyhogy maradt egy jó forró tea, meg a reggeli nápoly, aztán irány Bélapád falva, és akkor onnan megyek vissza. Ne haragudjatok, a fátyol vízeséshez nem mentem, mert most nincs kedvem kerülgetni az embereket. Viszont ha erre jártok, már pedig az emberek, ha mondjuk nem bringázunk, akkor ilyen családos kirándulást szoktak ide tenni. Mindenhol fizetős a parkoló, de ha itt a Lovarda oldalába lementek a vasúthoz, akkor ott 2:50 óránként, és úgy működik a dolog, hogy kaptok egy cetlit, amire rá van írva, hogy mikor léptő be a kapun, és kimenetkor kell pont annyit fizetni, amennyit voltál. Mert ez például 2:80 körül van óránként ez a része, és itt ott az óránál tudsz SMS-sel meg pénzzel fizetni, viszont van közterület felügyeles, mint Debrecenbe vagy Egerbe, és akkor nézi, hogy van-e fizetve parkoló. Úgyhogy azért itt aztán alaposan lehúzzák ám az embert. Azt mondtam nektek fent, hogy járkálnak az autók ott az elzárt területen. Az úgy működik, hogy 1800 forintért fognak fölengedni az olasz kapuig, onnan gyalogolhatsz. A motort meg 500 forintért engedik fel. Szilvásvárad fenyősora a vasúti megállóval. Aki nézte a lengyel túra filmemet, akkor az látható, hogy itt szálltam a vonatról, és innen indult gyakorlatilag. Hát az sem most volt. Itt, hogy kikapaszkodok az emelkedőn, innentől Bélapád falváig egyenesen gurulni kell végig. Itt a fák mögött látszik a nap utolsó programja, a Bélkő, illetve a Bélapád falvi kolostor. Nyilván most pont a legrosszabbkor vettem elő, de meg fogom mutatni. Oda fogok föltekerni, valameddig majd kiderül, eddig lesz hozzá kedvem. Ez pedig itt már mindjárt a Bélapád falvi cementgyár. És hát az idő az egyre pocsékabb. Hát íme akkor a Bélkő így szemből. Ezt a 60-as években zárták be ezt a bányát, és a század elején nyitották meg. Jól tudom, akkor azért itt, mert az osztrákok nehogy a
a drága, gyönyörű Alpokat tegyék tönkre, ezért kezdtek el itt külszíni fejteni. Aztán már a 60-as években nem volt olyan gazdaságos, úgyhogy bezárták. Viszont nem ide megyek még föl, szépen oldalt el lehet kerülni, és föl lehet menni a tetejére. Ezt meg fogom mutatni. Viszont előtte megmutatok egy tavat, amit itt a cementgyár miatt hoztak létre. Nagyon szép kis hangulatos tó, még akár fürödni is lehet benne. Mondjuk nem most, de nyáron mindenképp. Íme. Hát és ebbe a pillanatban eledett az eső. De hát ez van, nem tudok mit csinálni. De nagyon csendes kis nyugodt hely, ott a éhes vagy szomjas csuka, nem tudom már melyik a kettő közül. Úgyhogy de nagyon szép ilyen kis kikapcsolódó hely, itt nem messze a főúttól. Az eső miatt úgy döntöttem, hogy föl a hegyre nem fogok fölmenni, viszont az apátságot azt mindenképp megmutatom. De hogy ne maradjatok jelenet nélkül, hát voltunk mi már ott a Nórival jó sokat, úgyhogy vágok most be ide egy pár képet, hogy milyen felülről mit lehet látni, és egy picit még jobb idő is van, mint most.
régi bányának az egyik ilyen állomása. És akkor itt jobbra ugye becsatlakozunk az útba, ami már mindjárt az apátságnál fog beágazni. Hát nagyon sajnálom az időt, várhatott volna még egy másfél órát, de egyre gonoszabb és gonoszabb felhők jönnek, úgyhogy nem is kérdéses, hogy ebből nagyobb esők lesznek. Hát azért örülök, hogy eddig bírta, meg remélem azért még egerig nem kezd rá nagyon. Íme a 12. századi ciszterci kolostor. Ez egy elég ritka példány, hogy ilyen épségben átvészelt a történelem viharát, és találtuk ki, hogy mi a kakuk tojás, segítek. Az a gusztustalanságot nemrég építették. És itt van még a rom templom része. Most ott, ahol vannak ott négyen, ott van egy forrás, és az a forrás, ez így a kolostor alól jön ki, és elég hűvös van benne miatt, a víz miatt is, az konzerválta el, tehát hogy a padok meg minden eredeti benne, tehát több száz évesek, be lehet menni, itt lehet jegyet váltani, és akkor ilyen guide van, fölteszed a füledre, és szépen elmondják a történetét. Ez az eleje. És az a nagy hír, hogy jövő tavasszal állítólag, ha minden igaz, akkor elkezdik felújítani, és le lesz zárva. Az, hogy mennyire, tehát, hogy be se lehet-e jönni, vagy be lehet, azt nem tudom, de hogy nem lesz látogatható, vagy 2-3 éven keresztül. Ezt mondta nekem a néni ott, aki szedi a belépőt. Nem csak felhagyott bánya van, hanem felhagyott benzinkút is. És hát akkor ezzel Bélapád falvát elhagyom, következik. Bazd meg, igen, kurvára kell vigyázni az itteniekkel. Tehát megelőz, utána nyomja a satúféket és lekanyarodik a faszi. Szóval, hogy következik Szarvaskő, az is szintén megérne egy pár perc megállást. Ott van is egy vármaradvány, de oda biztos, hogy nem megyek föl. És itt jobbra pedig van egy Balaton nevű falu. Nagyon érdekes, az anyakönyvvezető mesélt, hogy volt, aki a tóhoz akart menni, és itt kötött ki. A navigációba ezt ütötte be. Úgyhogy, hát most az lesz, hogy beérek Monósbélbe, és onnan pedig irány tovább Eger, az Eger patak völgyébe. Egyébként baromi jól néz ki ez a Eger pataknak ez a szurdok völgye, amikor süt a nap, és melegebb van. Hát szakad az eső, és 11 fok van, úgyhogy sülöntöttem, hogy nem fogok megállni. Ha nagyon-nagyon rákezd, és érzem, hogy teljesen átáztam, akkor fogok már beöltözni esőruhába. Itt van egyébként elől. Az igazság, hogy nincs kedvem kipakolászni, tehát hogy inkább mennék, azt már a kocsival átöltözök. Volt étteremnek a romja, és itt lesz jobb oldalra a 25-ös útnak egy másik 25-ös út beágazása, ami egy Húzra, meg Egercsehire. Ajánlom azt is, baromi jó szerpentines, jó az út, lehet rajta küldeni. Még mindjárt beérek Szarvaskőre. Szarvaskőtől villám gyorsan búcsút veszek, oda föl lehet menni a Vodafone kilátóhoz, és azzal átellembe, ott fent a tetőn, ott van egy zászló, nem tudom, látja a kamera, ez pedig ott egy várrom. Itt pedig építik az utat már egy ideje, ami engem most annyira nem érdekel. Azt kell mondjam, hogy igazi szaridő lett. A 9 fok van, szakad az eső, és az igazi takony ősz lett így egyik pillanatról a másikra. Délután 3:45 van, gyakorlatilag ilyen szürkületi sötétség. A kamera az világosabbnak látja, de hát szinte, mint hogyha este 7 óra lenne nyáron, vagy ilyen 8. És egyre jobban esik.
Úgyhogy most már megállás nélkül végig cibálom az autóigot, gyorsan átöltözök és pakolok. Eger felnémett településen vagyok, mindjárt elérem a boros sort. Aztán onnantól már, hogy 2 kilométer és kész. Hát, átásztam szépen, vizes rajta minden. 9 fok van, úgyhogy így zárul ez a kaland. De hát ami a lényeg, hogy nagy része sikerült, 93 kilométert sikerült jó körülmények közt menni. Többit meg végigázom, legalább a port lemossa a bringáról. Egy biztos, úgy döntöttem, hogy valami édességgel mindenképpen meg fogom magam jutalmazni. Hatodik, ha szakad. Már pedig szakad. Itt a tábla a leágazáshoz, ami még reggel, mentem el itt bal felé, és hogy ígértem, a szembesárban, ahol most vagyok, jövök ugye vissza, és akkor mindjárt ott a Tesco. Az utolsó méterek, megvan az autó egybe. Majd nézzük. Jaj. Elkezdek elgémberedni. Basszus, jó, ott van. Be is tudok szállni. Úgyhogy megvan minden. Na hát a bringa így, ahogy van, be sárosan a kocsiba. Annyira mondjuk nem gáz. Én meg itt kínlódok. Hát figyelj, emlik az eső. Tehát az a kellemes őszi idő, amiben jó andalogni, sétálni, meg nosztalgiázni, az így Bélapát falvánál egyik perccel a másikra véget ért. Most itt fűtök az autóba, hogy ne fázzak meg öltözök átfelé. Aztán majd mondom az adatokat. És a végeredmény a következő. 108,4 lett 6 óra 41 alatt. És nézzünk szinteket. Talán így látszani fog, mindjárt betölti. 1592 méter lett a szintemelkedés, és akkor itt van a kör. Hát sikerült véghez vinni, amit szerettem volna. Az eső az bele volt kalkulálva. Bár mondjuk én arra gondoltam azért, hogy ki fogja bírni, míg visszaérek, de hát Apát falváig tudta magát tartani. Úgyhogy innentől kezdve beindult az igazi, az az esős, áztatós, hideg október vége, és gyakorlatilag nekem ezzel a kerékpáros szezonomnak vége. Nagyon hálás vagyok, hogy ez ilyen jól kijött, 93 kilométer óta áztam, viszont az első előtt, viszont az a 93 kilométer viszont csodálatos lett, úgyhogy nagyon örülök, át vagyok öltözve, száraz vagyok, a kocsiba jó meleg van, úgyhogy egy szavam nem lehet, szépen elindulok haza Debrecenbe. Amit mondtam reggel, azt a 2200 vagy 300 méter szintet, az úgy jött volna ki, hogy megmászom a Bélkőt, ez kimaradt. És még egyébként ma meg autót akartam mosni, de úgy látszik, erre nincs szükség. És hát az eső ellen mi a legjobb, amikor az ember vigasztalhatja magát? Hát bizony, a jó kis csokoládé. Plusz, előrelátó voltam, egy jó kis faszakávé. Az megvan, hogy délután 3 óra 50 perc van. Komolyan milyen éjszaka lesz, annyira egyre rosszabb az idő. 6 órára mondta az esőt, ilyen 50%-ra, 3 órától meg 5%-ot adott neki, és ez olyan gyönyörűen be is jött. Ezt látnotok kell. Itt a belső sávba megy 60-nal az Astra. És nem megy ki a külsőbe, nagyon kemény. Ez meg itt mellette egyfolytában fékez. Kedves nézőim, megálltam a Lidl parkolóba egy icili-picirit pihenni, abból az lett, hogy egy órát elaludtam ott ülve. De nem is az a lényeg, hanem az, hogy
megfelelő kerettel lezárom a filmet reggel, tejkötben jövök, közben most lépem át Hajdubi harmegyét, most meg szakadó esőbe, és hát ez az ősz, ez van, de maga a túra az remekül sikerült, amit akartam, azokat meg tudtam nézni. És kicsit ilyenkor mindig szomorúan konstatálom, hogy hónapokat kell majd várni arra, hogy megint fel tudjak kerekedni és útra tudjak kelni, de hát ez is szép része lesz, hiszen most jön a tervezgetés, most jön az álmodozás. Ja nem, mert mindig szoktam álmodozni egyfolytában. Ja nem. De lényeg, hogy most át lehet gondolni, hogy az ember mit szeretne jövő évre. Ezekkel a gondolatokkal el is köszönök tőletek. Köszönöm szépen a figyelmeteket. Bármire ezt a filmet látni fogjátok már, ha minden igaz, akkor újra szezon lesz, és lehet menni tekerni. Mindenkinek minden jót, sziasztok! Eltelt közben 4 nap a túra óta, és történt egy olyan érdekesség, hogy másnap akartam összerakni a bringát, de nem tudtam, ugyanis az első tengelyemnek az anyacsavarját ott hagytam Egerbe a parkolóba. Mit volt mit tenni? Az egyik Facebook ismerősömnek írtam, aki egri, hogy legyen már olyan kedves, vegye a fáradtságot is. Nézze meg, hogy ott van-e, és akkor aznap még segítettek nekem megkeresni, és íme megkaptam levélben, úgyhogy innen is nagyon szépen köszönöm még egyszer. Mindjárt kibontom. Most íme felbontottam a levelet, és akkor szépen megnézzük. Hát íme ő az a kis csavarka. Igen, átmentek rajta egy jó páron, az látszik. De egy nagyon jó tanulság mindenkinek, hogy akinek átütő tengelyes springája van, és a villába ilyen csavarka van beleintegrálva, az nagyon jól nézze meg, amikor rohan, hogy ott ne hagyja, mert nem nagyon lehet kapni sehol ilyet a gyártón kívül. És azt is el tudom képzelni, hogy nem éppen 200 forintba kerül. Hogy innen nagyon szépen köszönöm még egyszer Saciéknak a segítséget, és minden jót kívánok nekik. Sziasztok!